Sziasztok, kellemes napot kívánok mindenkinek. Tegnap elméletileg befejeződött az Így vadászok én sorozat, de ma eszembe jutott, hogy van még egy rigolyám, miről nem beszéltem, vagy legfeljebb csak megemlítettem a legelső videóba. Ez pedig az, hogy én mindenhova gyalogjárok. Én nem használok teleportot, nem használok vadot, amely lényegesen lassabb előrehaladást engedélyez, viszont ha gyalog megyek, akkor megismerem a tájat sokkal jobban. Ha teleportolok, akkor nyilván ugye elrepülök a táj fölött, hogy úgy mondjam, és nem látom azokat az esetleges sziklákat, vagy azokat a helyeket, ahol érdemes lesbe állni. A gyaloglás során ezeket mind földeríthetem, van idő megnézni, megszemlélni, körbejárni esetleg, hogy már a sziklára föl lehet kapaszkodni, nem lehet föl kapaszkodni, milyen róla a kilátás. Tehát ezeket úgy meg lehet nézni. Ha quaddal közlekedek, nem is biztos, hogy mindenhova el lehet jutni a quaddal, ahol gyalog még elbotorkálok. Ezen kívül, miközben így egyik helyről megyek a másikra, lehetőségem van vadászni. Azokat a vadakat, amiket nem látok a teleportolás során, vagy amiket elüldözök a kvadnak a hangjával, le is lőhetem. Úgyhogy most egy ilyen gyaloglásról készítettem egy összefoglalást, nyilván nem az egészet fogom bemutatni. Következőt lehet, itt vagyok fönt, ide kellett jönnöm, itt kell rókát lőnöm, egy darabot, és innen indultam lentről, ebből a táborhelyről, innen, és lehet látni, hogy merre haladtam. Leváltam, átvágtam az utat, idáig eljöttem. Itt ki kellett lépnem itt a tó közelébe, mert el kellett mennem itthonról. Tehát innentől idáig röpültem, mert nyilván mikor újra visszaléptem a játékba, akkor itt ezen a táborhelyen kezdtem. És onnan itt levágtam az utat, és erre felé jöttem, és erre ide föl. És ez a videó, ez arról fog szólni, hogy ezeket az állatokat, ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 állat, ez alatt a séta alatt hogyan ejtettem el, ilyen módon, általában hívással, némi cserkészéssel, őzek és rókák voltak most porondon, más nem volt, nem került a puskám elé. De hát aki a kisvadat nem becsüli, az a nagyot nem érdemli. Úgyhogy erről fog szólni ez a videó, és ez az indokom arra, hogy én miért sétálok inkább. Még hogyha gyakorlatilag a mai napom az arról szólt, hogy innen átsétáltam ide, és majd csak holnap fogok itt igazából rókára vadászni, de én úgy gondolom, hogy egy elég hasznos nap volt, anyagilag is megérte, ugye a 7 vadat, hogy elejtettem, meg azért szórakoztató is volt, legalábbis számomra. Úgyhogy nézzétek meg ezt a kis összeállítást, és hát további kellemes szép napot mindenkinek. Sziasztok!
Thank you.
Oh!